2014-ben az első felavatott szobor, az dr. Szabó József mászszobra volt a Tokaji Borvidéki Emlékparkban. Ez volt az első nagy vállalásunk. Nagy örömmel töltött el bennünket, hogy mind magánszemélyektől, mind vállalkozásoktól, mind helyiektől kaptunk támogatást, és közös erővel tudtuk avatni az első szobrunkat. Azért van erre szükség, mert egy 500 éves borvidék szemlátomást méltatlan helyzetet teremtve a ma itt lakók, nyilván tudatosság nem övezi, általában egy-két történelmi említéssel, ami kihegyeződik a Lackó Máté asszúbor készítési mozzanatára az 1600-as évek elejéről, amely azóta már megdőlt, mert hogy 1571-es örökösödési levélben említik az asszúszőlő bort, mely egy sokkal korábbi készítést feltételez. Teljesen természetes, hogy megmutassuk a ma itt élő embereknek és a jövőben itt élő emberek számára, hogy kik voltak azok az emberek, akik ezért a hírnévért tettek, és így került be Szabó József az időszakba, abba a környezetbe, hogy ő 1865-ben rajzolta meg ezt a geológiai térképet 2 évvel korábban, mint hogy a hegyei albumot kiadták volna, aminek a mellékletét képezte ez a térkép, és hát így méltán a magyarországi geológiának a dohányének állítottunk egy emléket, melyet aztán Paracelsus követett, aki tulajdonképpen az első marketingessének tudható be Tokaj esetében. Annak próbáltunk egy emléket állítani, vagy legalábbis egy mintát, vagy egy figyelmeztetést elküldeni, hogy a ma környezetének a 500 évvel ezelőtti úgymond marketing akciók nem feltétlenül felelnek meg, és hogy a sikeresség felé a marketing támogatást nem lehet 500 év távlatából egy az egybe felhasználva alkalmazni. Valami újat kell kitalálni, a mellényt újra kell gombolni, mellette tisztelettel és hálával kell azokra gondolni, akik az életüket, az életidejüket arra áldozták, hogy Tokaj világ hírnevét megalapozzák. A harmadik szobrunk az pedig egy felvidéki nagyság, aki tehát ebből a mai korszakból nézve a régi Magyarországnak a szülöttje, egy polihisztor, Bél Mátyás, aki a termőhelyi klasszifikáció felvázolásába, leírásába élen járt a világba. Tehát ő volt az első ember, aki Burgundiát, Portót megelőzve a termőhelyen keresztül minősítette az adott pozíciót, illetve az ott készült borokat. És hát akit felkértünk ennek a domborműnek a megalkotására. Melokkó Miklós, Kossuth-díjas szobrászművész. Miklóssal nagyon-nagyon hosszú előkészítő folyamat volt, amit közösnek vallhatunk. Rendkívül sokat beszélgettünk, nagyon sokat egyeztettünk, míg meg tudtuk fogalmazni, hogy melyek az ő elvárásai, álma és elképzelése tokaji művével kapcsolatban, illetve a helyszínnel kapcsolatban. Talán a leghosszabb és a legérdekesebb egyeztetés és előkészítési folyamat volt ez. Hosszas évek eredményeképpen sikerült létrehozni ezt a domborművet. Ez az alkotás itt van már a környezetünkben, várakozik arra az idő pillanatra, amikor elhelyezése kerülhet a megálmodott végleges helyére. Ezt az időpontot türelmetlenül várja az alkotó, várjuk mi, és hát nyilvánvalóan a nagylelkű finanszírozónk is szeretné a helyén látni ezt a domborművet. Reménykedünk, hogy a dombormű elhelyezése az egy olyan új kulturális gondolkodásmódnak lesz a kezdete, amit Tokaj régóta megérdemelne. Remélem, tetszeni fog a kortársnak ma Tokajban, amit csinálok, és remélem azt is, hogy Tokaj városát föl lehet támasztani, hogy születne valami gazdasági és politikai akarat, hogy legalább megközelítse a tokaji bor színvonalát a városka. Ne legyen kiábrándító. Szeretném, ha Tokajba jó lenne elmenni, mert ott jó lenne, mert szép.